Szia! Ágnesnek vagy Áginak szólítsalak? Hívj Ágnesnek. Oké. Köszi, hogy adsz nekünk egy interjút. Ugye vannak kérdéseim, csak húzz egy kérdést, és utána arról szeretnék beszélgetni veled egy kicsit. Szereted az édes húsokat? Wow! Érdekes kérdés, Igen, mert az édes és a hús nekem nem illik össze. nekem se nagyon. A hús az sós. De mégiscsak igen tudok mondani, azért, mert amikor natur csirke mellett sütök, akkor nagyon sokszor almadarabokat teszek bele, és az almától lesz egy olyan pikáns, kicsit fanyar íze, és ezt így nagyon szeretem, úgyhogy elsőre azt válaszolnám, hogy nem, nagyon furcsa kérdés, de ha belegondolok, mégiscsak igen. És ugye sokan például rántott csirkét is szeretnek enni, mondjuk barackkompóttal. Ez Magyarországon viszonylag gyakori. Ez is igaz, igen. Csak én úgy értelmeztem a kérdést, hogy maga a hús édes. De úgy, hogy húst teszek édességgel, kompótta, azt el tudom képzelni, az egy megszokott dolog Magyarországon, hogy így tudták a gyümölcsöt télre tárolni, hogy megfőzték sok cukorral, és a cukor tartósítja a gyümölcsöt, és akkor azt bármihez elő lehet venni télen, akár húsokhoz is. És így, igen, ez egy magyar hagyomány, hogy szeretjük a rántott húst barackkompóttal enni. És például az ázsiai konyhában is nagyon gyakori. Mondjuk magát a csirkét egy olyan szószba csinálják, például az édes savanyú szósz, vagy csirke. Igen. Ilyet próbáltál már? Ott igen, azt már próbáltam, és furcsa volt, de íz lett. És ott el tudom képzelni, igen. És milyen gyakran eszel húst? Gyerekkoromban nagyon sok húst ettem, és aztán volt egy időszak az életemben, amikor semmi húst nem ettem, aztán kicsit visszaszoktam rá, és most, hogy nagyon sokat edzek, most tudom, hogy szükségem van a fehérjére, ezért talán kicsit többet teszem annál, mint ami jól esne, mert az utóbbi években körülbelül hetente kétszer ettem húst, egyszer vagy kétszer, hát most 2-3 naponta eszek, mert tudom, hogy ebből szüksége van a szervezetemnek a fehérjére. És ugye milyen hústípusok vannak? Vagy húsfajták? Én nem szeretem a nehéz vörös húsokat, tehát sertés és marhahúst egyáltalán nem eszem. Legalábbis ezt mondom, hogy nem eszem, közben pedig előfordul, hogy néha eszek olyan sonkát, ami sertéshúsból van, vagy alhúsból, de amit én szeretek, húst, az a hal és a csirke. A csirkét, hogyha lehet, akkor olyan helyről veszem, ahol tudom, hogy bio minősége van, de hát ez nem mindig sikerül, és a halakban pedig kimondottan az afrikai harcsát szeretem, mert abban nem sok szálka van. Ja, értem. És ugye sokszor mondják, hogy a magyarok nagyon sok húst tesznek. Szerinted ez igaz? Ez biztos, hogy igaz. Amióta itt Európában annyit eszünk, amennyit akarunk, azóta sajnos a magyarok is hozzászoktak ahhoz, hogy nagyon sok húst tesznek. Igazából szerintem az átlag magyar ember, aki nem törődik azzal, hogy hogyan táplálkozik, minden nap eszik húst. Mert a reggeli része a felvágott, a szalonna, a főételnek mindig a része, úgyhogy tapasztalom is, hogy nagyon sok húst tesznek. Vannak olyan ismerőseim, ahol a sok hús fogyasztása azt eredményezi, hogy begyulladnak az izületei, például az apámnak is, a testvéremnek is, és most van egy masszor ismerősöm, akinek minden hónapban legalább egyszer bedagad a bokája, és tudja is, hogy ez azért van, mert hogy túl sok húst eszik. És akkor ugye te azt mondtad, hogy egy ponton ugye lecsökkentetted a hús mennyiséget, akkor milyen tippet adnál annak, aki mondjuk ebben gondolkodik? Vagy hogy lehet átállni a sok húsról a kevesebb húsra? A konyha lehetőséget ad arra, és a receptek, hogy olyan ennivalókat csinálj, ami eleinte még nagyon emlékeztetnek a húsra, és itt például egy nagyon jó segítség a fűszer. A különféle fűszerek, húsfűszereket, hogyha használsz növényekhez, fasírozottat készítesz belőle, vagy olyan húsra hasonlító dolgot,
azt el tudod érni fűszerekkel, és egy idő után pedig szépen átáll a szervezet, és már nem fogja igényelni. Tehát van egy ilyen átmeneti idő, egyrészt kicsit kevesebbet, kicsit ritkábban enni, és olyan húspótló dolgokat, amik arra emlékeztetnek, és amikor meg már nem vágyakozol utána már mindegy. Oké. Rendben, nagyon szépen köszönjük az interjút. Nagyon szívesen!